Ez itt a program. Megmutattam neked a program. Éves kulturális programegyeztetés. Ez egy programozónak, ugye, aki tudja, hogy kell programozni. Tehát mi a program? Mi a program? Mint a felkelő nap, olyan ez a város. Nincsenek törvények betartva, leszögezve, semmi. Nagy káosz uralkodik, de a káosz felett rend van. Rend és csend. A határon helyezkedik el a házam. Lámpák és gyertyák égnek benne. Nyitva van minden ablak, ajtó. Furcsa húzat fúj keresztül. Egyedül vagyok itt, de tudom, hogy várnak. Szeretem őket. A környéken sehol egy bolt vagy benzinkút. Van egy forrás a házamban. Édességet nem tartok, de a fogaim nem a legfehérebbek. 24 éves vagyok, férfi ember. Nagy ez a város nekem, talán belenövök egyszer.